Go! No, ez az! Aha! Tup, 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 tup. Aha, jó! Gyorsan! Go, go, go! Jöjj, jöjj! Na, rúgjad magad! Mi az, gumi? Mi az? No, tedd oda, ide tedd a labdát, ide fehér pöttyre, ide. Ide tedd a labdát. No, 11-es. Úgy tedd rá, oda, ügyes vagy. No, és most rúgd be a kapuba. 11-es. Nem? Apa rúgja? Jó van. Aha, apa rúgja. Vigyázz meg, ne rúgja. Úgy, Maxi rúgta. Éj, leesett. Hurrá! Semmi, az gumi. Vedd le úgy. Úgy vedd le. Ez az. Jó, ügyes vagy. Eljöttem még egy. Na mi? Ott mennek a tütők? Ott mennek a tütők. Na mennek. Megállj? Masszába, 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 Megállj? masszába. Ó! Nem jó. Nem jó, nem?